Ebben az országban, ami folyik a rasszizmus és a szépen, az mindegy, hogy most Bajer Zsolt, vagy néha elszólja magát mondjuk a Lázár János, vagy bármelyik, vagy egyre rosszabb ez a része ebben. Úgyhogy a magyar romaságnak a kérdését, ez a magyarul vissza az örökös háborúba, az Orbánnak az az ideát, hogy a háborút teszítiten minden embereket össze, egymásnak ugraszt, összeállítja, utána ilyen elcseszett reformait, a meggyalázott embereknek, a megszégyenített államosítás, az mind ilyen hatalmi magyarul mondva sikertörténetként adja elő utána, mint ha ő lenne itt Európában az Atya Úristen. Tehát nem lehet, hogy a fejétől büdösödik hal, mondjuk ezt a szépen határozottan, mert ez maga a ezt a jobbikot, de a kérdés, ezt rég meg kellett volna oldani. Egy erő azért nem oldja meg, mert náluk is, hanem ugye néha ugye elszólja magától maga a házelnök Kövér úr is erőteljesen utalni szokott ezekre a dolgokba. Ugye rajta se csodálkozott, valamikor ilyen akasztókötél nyakkendője volt, tehát innentől kezdve nincsen mit, tehát a fejüktől büdösödik ez a hal, és ezt már megengedett, ami történik ebben az országban, hogy örökké mindenes embereket, elnyomott népréteget egymásnak állítva, betaposva sárba jogokat avart, hogy egyszerűen a magyarságnak a széthúzásra, összehúzásra. És magyarul ezek nem reformot alakítottak, ezek szétverték úgy az ország, hogy annak a török tatár nem dúlta fel hazánkat. Tehát magyarul mondva itt rengeteg dolga lesz és bízunk hozzá, hogy előbb-utóbb megjön az Istenadta jobb eszelnek a magyar népnek, és mert egyre kínosabb lesz most már ez. Próbálja sajkózni, tartózni Magyarország miniszterelnöke, ugye Orbán Viktor ezt a részét, de sokáig nem tudja már ezt eladni, mert nincs miből. Ugye újabb húzásokat hoz mindig, húzásokat ad elő, most például próbálja megint ez a 13. nyugdíjat erő, tehát ő is tudja, hogy ezt kifizetni nem lehet, ugye? De hát sajnos ezeket a nyugdíjasokat is magától most már annyira hogy nem eszik már meg, ezt már nagyon nem fogja ebbe az országban senki megenni. Ez egyre rosszabb, reméljük, hogy 2014-ben változás éve jön át, és bízunk hozzá egy új demokratikus rendszer, köztársaság visszaállított jogállamot, ott ez a magyar nép jobbra érdemesebb, magyarul szebb és jobb jövőt most lehet, hogy ez a jobbikhoz szólnak, de reméljük, hogy ez jön erre az országra.